Most a fotók kezelésére létrehozunk egy fotókezelési osztályt, ezt akár fotók névvel is elnevezhetjük, viszont a lényeg az, hogy nagyon hasonló műveleteket fogunk végezni a user classhoz, tehát amit ebbe készítettünk, ugyanis a fotókat is úgy érdemes majd tárolni, hogy feltöltés után a nevüket, a méretüket, a típusukat és a fotókról a leírást azt egy külön adattáblába érdemes betenni az adatbázisba, a user tábla mellé természetesen, ugyanis ezekkel az információkra majd könnyebb keresni, könnyebb műveleteket végezni velük. Ezért még egyszer mondom, a user PHP-ből létre fogunk hozni egy teljesen új, egy teljesen más PHP-t, viszont mielőtt ezt megtennénk, akkor végezzünk először adatbázis műveleteket. Ehhez visszatérek én a localhostomra, rákattintok a felhasználókra, és megnézem, hogy igen, jó, még be vagyok jelentkezve, és akkor ezek szerint most már kiválaszthatom a videóbázis nevű adatbázisomat. Itt a munkaterület jobb oldalán szépen beírom azt, hogy milyen táblára lesz szükségem, hát ez legyen fotók, és ha ez megvan, akkor megadom azon mezők számát, amennyire szükségem van. Ugye azt mondtam, hogy a fájl neve, a típusa, a mérete, a leírása, mondjuk első körben ezek legyenek benne, és mivel ezt a számoltuk, akkor 4 oszlopot jelent, 4 oszlopnevet, viszont ugye tudjuk, hogy mindig ID-val kell kezdeni, tehát az ID-val összesen 5 mezőt hozunk létre, azaz 5 oszlopnevet. Végrehajt gombra kattintva ezeket egyből fel is veszem egymás után. Először az ID-t veszem fel, hasonlóképpen, mint ahogy már ezt láthattuk előző videónkban, talán az első vagy a második fejezetben, amikor is a user osztálynak hoztunk létre táblázatot. Tehát ha ez megvan, akkor jobbrább megyek, az extraként beállítom, hogy automatikusan növekedő legyen, és ő legyen az elsődleges kulcs, azt is bekattintottam. Másodjára el kell azt dönteni, hogy mezőnévként hogy hivatkozzunk rá. Már mire gondolok? Hát az előbb felsorolt dolgokra. Magyarul hivatkozzunk, vagy angolul? Miért fontos ezt eldönteni? Azért, mert hogyha magyarul hivatkozunk, akkor mindig a kód során is magyarul kell lesz hivatkozni a különböző részekre, például fájlnévre, fájltípusra, fájlméretre, viszont hogyha angolul hivatkozunk rájuk, akkor sokkal könnyebb megírni a kódot, ugyanis akkor tudunk a program kódon belül angolul is hivatkozni a különböző szavakra. Mivel ugye a fájlból angolul fogjuk egyébként kinyerni a benne lévő változókat és paramétereket, ezért ez is okot adhat arra, hogy angolul használjuk ezeket a mezőneveket. Ezért én nem állománynevet, hanem file name, tehát ezt használom állománynévként, aztán állomány típusához a type kulcsszót használom, majd a méretéhez a size kulcsszót, és a leírásához pedig a caption, ezt a szót. Ezek közül majdnem mindegyik varchar típusú lesz, csak a méret nem, az integer, azaz számtípusú, annak a hossza az 11 karakter hosszú lehet, és az ID hossza is 11 karakter lehet. A fájl neve az 255 karakter, például ettől hosszabb úgyse lehet egy fájlnév, tehát ez a maximális állomány névhosszúság, tehát azért is írtam ezt be. A fájl típusának hossza az 100 karakter legyen, és a leírás pedig 255 karakter. Itt választhatnánk szöveges leírást is, viszont én azt mondom, hogy mivel ez lényegében a látogatók felé lesz egy kis információ a képről magáról, most jelen esetünkben az oktató videóról, ezért mindenképpen elegendő a 255 karakter hosszúság itt. Mentésgombra kattintva most már létide is jön, majd a felhasználók tábla alatt látjuk a fotók tábla, és ha rákattintok, akkor le tudjuk ellenőrizni, hogy a számunkra megfelelő formátumban jött-e létre ez a táblázat. Ha minden megfelelően alakult, akkor folytathatjuk a következő lépéssel. Ehhez visszatérek a PHP Designerbe, és azt mondom, hogy először is ezt a user PHP-t ezt lemásolom, készítek belőle egy másolatot, és elmentem fotók néven például, tehát azt mondom, hogy file mentés másként, ugyanúgy az includes mappába, tehát nem az adminba, hanem feljebb lépek, és ugye tudjuk azt, hogy az OOP PHP mappán belül az includes használjuk ezen osztályok létrehozására, ezért belépek az includes-ba, kitölöm itt alul az állománynevet, és azt mondtam, hogy fotók.php lesz. Mentésgombra kattintva, most már ez el is mentődött, már csak annyit kell vele művelni, hogy ugye tudjuk azt, mi ezeket az osztályokat az admin index PHP-n belül egy ilyen initialize PHP-ba pakoltuk bele. Keressük meg ezt az initialize PHP-t, ami az includes mappán belül van. Tehát ezt most meg kell nyitnunk. Ezért az admin mappából kilépek,
Include-ba lépek, és az inicializált megnyitom. Hát legyen ez a második lépésünk, vagy lehet mondani most már a harmadiknak, hogy ugye mivel a user PHP-t is felvettük ebbe az állományba, ezért mivel az index PHP-nek és az összes admin mappában lévő PHP állománynak szüksége van, nem csak a user PHP-ra, hanem a most létrehozott fotók PHP-ra, ezért ezt szépen lemásolom Ctrl-C-vel, ide beillesztve átírom a nevét fotókra. Tehát ez a harmadik lépésünk, hogy ezt az initializált PHP-t feltöltöttük ezzel a fotókkal, hát most már ezt be lehet zárni, és térjünk vissza a fotók PHP-kre. Ha ez is megvan, akkor ugye azt mondtam, hogy a user osztályból vettük át az összes metódust, amit majd azért szerkeszteni fogunk, és az összes attribútumot is. Mielőtt az attribútumokat elkezdeném szerkeszteni ezen videó befejezéseként, azelőtt azért átírom ezt az osztály nevet, tehát ez most már nem user lesz, hanem fotók. Ctrl-S elmentem ezen változásokat, és ezeket az attribútumokat gyorsan még átírom. Első lépésben publikus attribútumként ugye az ID-t azt meg kell hagyni, viszont az adatbázisból szépen kiolvasgatom a többi nevet, és ugyanilyen attribútum neveket készítek én, azaz ugyanilyeneket veszek fel ide. A második nevem az a file volt, tehát ez. A következő nem jelszó lesz, hanem típus. A következő az a méret, és az utolsó az a leírás, vagy egy rövid neve, az a caption. Ha ez is megvan, akkor a tábla nevét is át kell írni, ugyanis ugye most már nem a felhasználók táblát, hanem a fotók táblát használjuk, tehát a tábla nevét átírjuk szépen a fotókra. Ezután az adatbázis mezőneveket is át kell írni. Ezek azok a mezőnevek, amelyeket ugye használni fogunk különböző metódusokba, ezért ezeket is fájlnévre, majd típusra, aztán méretre és leírásra kell átírnunk. Ha ez megvan, akkor ezzel az elsődleges lépéseket megtettük afelé, hogy elkezdjük átalakítani a fotók PHP-ban lévő, ugye eddig userként használt osztályt fotók osztályra.